Üdv prepperek! A mai videóban egy Vevor mobil kályhát fogunk letesztelni. Mindjárt itt élesbe a kicsomagolás után, ugyanis még nincs összerakva. Egyszer már kibontottam és készítettem rajta egy kis mókolást, úgyhogy ez a videó erről fog szólni. Befűtünk egy sátrat ezzel a kályhával, úgyhogy gyertek, tartsatok velem! Nagyon nagy szél volt itt nemrég, és egy kicsit, mint a kisütött volna a nap is, de ettől függetlenül hideg van, és azért mégiscsak fúj a szél, úgyhogy jó fog jönni ez a kis dízelkályha, amit most először is kibontunk, kicsomagolunk, és megnézzük, hogy mit tartalmaz a doboz, mit adtak hozzá. Itt most nem fogunk látni olyan részletes bemutató videót, mint a legtöbb csatorna már bemutatta ezeket a típusú dízelkályhákat. Én igazából egy gyakorlati felhasználást szeretnék megmutatni. Na, de nézzük meg közelebbről. Na hát kapunk hozzá egy használati utasítást, ezt majd át is fogjuk nyálazni, mert azért itt mégis tűzveszélyes dolgokat fogunk bekötni, csatlakoztatni, úgyhogy ez egy fontos dokumentáció. Különben pedig ilyenkor egyébként nagyon fontos, hogy mindig készüljünk arra, hogyha esetleg lángra kap valami, hogy el tudjuk minél hamarabb oltani. Bár mondjuk itt van a tó, és elég lett volna csak egy vödröt hozni, de azért a biztonság kedvéért, meg hát alapból az autó alaptartozéka kell, hogy legyen, bár nem hivatalosan, de nálam az egy poroltó. Nos, nézzük, van benne egy kicsi doboz, és nézzük át ennek a doboznak a tartalmát. Kapunk egy távirányítót, illetve különböző bilincseket, tehát itt van maga a távirányító, különböző bilincseket, kapunk egy kipufogócsövet, és egy légbeömlő csövet, illetve egy fűtéscsövet, tehát ezzel fog bemenni a fűtött levegő a fűtött térbe. Van egy kipufogódobunk, ez ilyen zajcsillapításra szolgál. Van a légbeömlőnek egy ilyen, szintén egy zajcsillapításra szolgáló kis műanyagja, illetve a beömlésnek is kapunk egy ilyen kis szabályozható, irányszög szabályozható kis beömlő nyílást. Hát ezek vannak a dobozba, de nézzük meg magát a dízelkályhát. Dobozunkat fordítva nyitottam ki, pont azért, hogy könnyebb legyen úgymond kiszedegetni, mert hogy ez a doboz nagyon nehéz visszarakni úgy a csomagba, hogy benne van az a kis doboz az alján. Ezért aztán most valahogy kiszedjük így a dízelkályhát, ugye fejjel lefelé van. Ugye még sosem volt benne gázolaj, úgyhogy ezért is mertem így belerakni. Hát így néz ki maga a kályha, kicsit közelebb hozom. Tehát igazából nem egy nehéz cucc, tehát így egy kézzel, három ujjal is könnyedén tudom tartani. Tehát ha megnézitek, itt van maga a kis vezérlőegysége, itt van a beömlőnyílás, a tetején meg tudjuk tölteni gázolajjal, itt hátul pedig szívja be a levegőt, és itt kell neki tápot adni. Amint látjátok, én egyébként egy XT60-as csatlakozót már ráraktam. Ugye ez az XT60-os, ha jól emlékszem, 30 amper átvitelre képes, és azért raktam rá ezt az XT60-ast, mert szivargyújtóról fogom üzemeltetni, erről a erről a Alpovers Power Stationnek a szivargyújtós részéről. Mindjárt meg is mutatom. Van nekem egy ilyen bivaj kábelem, ez egyébként 15 ampert képes átvinni ez a XT60-as ezzel a szivargyújtóval, úgyhogy ide fogom becsatlakoztatni, és így úgymond az autónak a rendszeréről is tudom üzemeltetni. Na most ezt nem ajánlom olyan esetben, ha valakinek gyengébb típusú szivargyújtója van. Hát nézzétek meg, ennek milyen kábelje van, tehát ez a 15 ampert ezt nagyon jó fogja vinni, úgyhogy így biztonsággal be lehet, áram alá lehet helyezni. Na,
Csatoljuk is rá áramra, 96%-on van, bekapcsoljuk a DC-t, és helyezzük áram alá, egy kicsit nehezen nyílik ez a dugó, helyezzük áram alá a vevorunkat, és szépen meg is jelent itt a kijelzőjén, a program 12-es, tehát működik a dolog. Került elemet szerezni ebbe a kis cuccba, ami egyébként nem infrás, hanem rádiófrekvenciás, viszont elég halvány a kijelzője, tehát ilyen napsütésben szinte alig látszik, most egyébként várakozik, hát nyilván ugye a vevőegységre várakozik. Most pedig rá fogjuk szerelni a kipfogó, illetve a légbeszívó csövünket. Ugye a vékonyabbik cső az a légbeszívó, és ez a erősebb acélzatú, ez pedig a kipfogó. Hát sajnos egyébként alul helyezték el a kipfogót. Bizonyos szempontból, ha beépítjük, nyilván az praktikus, de mondjuk egy mobil klímának azért jobb lenne, hogyha valahol máshol lehetne elvezetni, meg is próbáljuk esetleg hátul itt kivezetni, hogy ne legyen túlzottan útba. Nos, a leírás szerint azt mondják, hogy ez lesz a kipfogónk, ez pedig a légbeömlőnk. Elviekben itt hátul ki tudom vezetni a kipfogót, úgyhogy meg fogjuk itt törni ezt a csonkot, és erre fogjuk kivezetni a kipfogást, illetve a levegőt pedig mellette, alatta, fölötte, majd meglátjuk. Nem túl sok helyet hagytak itt neki, de így legalább le lehet rakni mobilisan a talpára. Úgyhogy ezt fogjuk most fölrögzíteni. Ha szeretnél újabb hasonló tartalmú videókat, akkor ne felejts el feliratkozni, és a kis csengőt is nyomd meg. Ha pedig tetszik ez a videó, akkor nyomj egy lájkot, köszi! Hát sikerült összerakni, nem úgy, ahogy terveztem, mert sajnos ez a csonk ez nem törik meg jobban, és nem tudom teljesen fölállítani a lábára, úgyhogy majd valamit ki kell találnom, amivel megmagasítom ezt a dolgot, hogy úgymond mobilisabb legyen. Minden esetre majd ki fogjuk itt oldalt vezetni, azt talán itt tolerálni fogja, de még így is billegős, tehát mindenképpen kell majd valamit alárakni. A levegőbeömlő itt kijön, és akkor valahogy így lesz majd elhelyezve. Na de most akkor töltsük föl gázolajjal, és építsük meg a sátrat, amit föl fogunk fújni. Le kell szedni itt a sapkát, ez egy újabb konstrukció. Már hogy a vevőegysége úgy tűnik, hogy egy ilyen kvarcos, de lényegében itt van alul a dízelkályha, itt van fölül a tartály, itt a vezérlés, meg itt a vezérlés, és szépen beleküldi a gázolajat, aztán beindul a fűtés. Úgyhogy ha valaki úgy akarja beépíteni, hogy ezt a házat nem akarja használni, annak is azt is lehetséges. Mint tudjuk, a kalibráció az nem éppen pontos, úgyhogy most nem is fogunk sem energiát számolni, se semmit, csak megnézzük, hogy egyébként mennyire használható egy ilyen rögtönzött tábori sátor felfűtésére, ami egyébként nem sátoraljas, hanem olyasmi, mint egy sátorlap, úgyhogy azt fogjuk szépen fölfűteni vele, kipróbáljuk, meglátjuk. Most hát jelenleg így vezettük be a sátorba a kályhát, és hát azért ez a sátor nem arról híres, hogy jól megtartja a hőt, főleg így, hogy igazából csak ilyen ebeurgyán raktuk le, meg úgy nagyjából fújja be a levegőt, de azt kell mondjam, hogy bent is elég jó már itt a kellemes a hőmérséklet, ettől függetlenül, hogy csak ilyen egész egyszerűen van bevezetve a fűtés. Hát hamarosan lehúzzuk itt a cipzárokat, és megnézzük, hogy hány fokra tudjuk befűteni a sátrat ezzel a kis technológiával. Ott jön be a sátorba a mi kis kályhacsövünk. Látható, hogy majdnem 60 fokos már a fű, vagyis hát a talaj. És itt a sátortető is jól át van melegedve. Hát most nyilván ugye nyitva van, úgyhogy kifújja a szél, de így néz ki maga a kályha bevezetés. Ugye, ott a bejövő, kipufogó,
Hát, hogy ő szerint az miért -10, az egy jó kérdés. Minden esetre biztos, hogy nem -10 fokos. Hát így van a mi kis kályhánk, és ott fűtjük a sátrat. Hát így. Így fűtjük a sátrat. Ott pedig a tó van. És hát így be van fűtve a sátor. Integessél, hogy benne leszel hőkamerás felvételen. Na de hamarosan lecsukjuk, és megnézzük, hogy hány fokra képes fölhűteni. Nos, hát már nagyon kellemes meleg van itt a sátorban, már ki is gombolkoztam, de most visszaöltözök, mert kimegyek, ugyanis még világosba szeretnék tőletek elköszönni, illetve még utoljára megmutatni a vevort, ami itt ki fog minket szolgálni az éjszaka. Itt ketyeg kint a kis vevorunk, és estére csinálja itt a meleget ezen a csövön keresztül. Nem mondom, hogy minden túrához vigyetek magatokkal egy dízel kályhát. Én azt gondolom, hogy ebbe a bizonytalan világban szerintem több lábon kell állni fűtés szempontjából is, nem csak fával, villannyal, hanem bizony szerintem az olajfűtésnek is megvan a helye. Most jelenleg ugye Ukrajnában, az ukrajnai helyzetben, hogy államszolgáltatási problémák vannak, nem működnek a távfűtésrendszerek, ott bizony az ember vagy fosszilis fával fűt, de azt se tudja ugye mindenhol ezt megtenni. Ezt a kis készüléket például egy panelépületbe behelyezve egy szobát kellemesen föl tud fűteni. Nyilván gázolaj kell hozzá, de jó hír, hogy egyébként egy háborús környezetben minden dízelüzemű, tehát legtöbb gépjármű, aggregátor dízelüzemű, úgyhogy lehet szerezni majd gázolajat. Hát ha nem lesz az se, akkor persze van nyilván más megoldás, de én azt gondolom, megéri az árát, nem drága dolog, 40 000 forintos tétel, és egy jó alternatíva lehet bizonyos helyzetekben. A termék linkjét be fogom rakni alulra a leírásba. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek és lájkoltátok ezt a videót. Erőt, reménységet kívánok mindenkinek, sziasztok! Ha még mindig itt vagy velem, akkor az bizonyára nem véletlen, ezért ma is készültem egy üzenettel a könyvből. Boldogok, akik háborúságot szenvednek az igazságért, mert övék a mennyek országa.